Na, a hivatalosat előtte hallgassuk meg. 1-es Zandirham, második az 1-es Salvador, harmadik a 8-as Ari. Figyelem, bírói ítélet, 7-es hosszal nyerve, 1 és 3/4 hosszal harmadik. A 3-as számú McMahon 1 és 3/4 hosszal negyedik. A 7-es számú Kökény 1,5 hosszal ötödik. A 9-es számú Ben-Hur 5/4 hosszal hatodik. A verseny lefutási ideje 1 perc 15,3 másodperc. A győztes ló futtatója a Triumvirátus Kft. Itt pedig a képen a jövő reménységé Habsburg Zsófiát látjuk 2-essel Szarkalából. Hát egyértelműen ő a legnagyobb esélyese ennek a futamnak. Nagyon-nagyon jól szerepelt az elmúlt 2 évben az OTP Bank lovas világkupán az arénában. Verhetetlen volt, hiába próbáltuk handicapelni, hiába próbáltuk hátrébb állítani, mindig ő nyert a futamot ezzel a szürke kancával. Habsburg Zsófia, aztán szépen itt jönnek a többiek is, hiszen összesen 9 induló a startnál: Szabó Nikolett, Habsburg Zsófia, Habsburg Ildikó, Kalovics Panna, Török Szonya, Habsburg Károly Konstantin, Hősei Luca, Hősei Mátyás és Gyolai Nikolett jön a mezőny végén. Hát az ő színét ismerik a legjobban, hiszen a Gyolai istáló színében fog majd versenyezni Zsivány nevű lovával. Gyolai Nikolett, egy 15 éves hölgyről van szó, és 7 éves Pej Herélt a lova Zsivány. Nézzük akkor a résztvevőket. 9-en, igen, a startnál. Mi is azért ismerkedünk itt a színekkel, nem lesz egy egyszerű mutatvány. Ugye 1-essel Csilla és Szabó Nikolett, ugye világos kék, ugye kék lesz, ugye egy sárga kancáról van szó. 14 éves már Csilla, 15 éves Szabó Nikolett. Aztán jön ugye a favorit Szarkaláb, ugye lesz a mezőny, meg 2 szürke, meg egy tarka, hát itt azért ez némi támpont, olyan. Érdekesség, hogy nagyon jó Csilla is, hiszen az első pónigalopot egészen pontosan 6 évvel ezelőtt Csilla nyert, csak akkor még egy másik lovasra. Jön a kis Habsburg Ildikó, 9 éves Milédit lovagolja. Ő is járt már itt a Kincsen Parkban, Milédi, kék-piros dresszben majd Habsburg Ildikó. Aztán Lucky Luke, van egy ügetőló Lucky Luke, hát ő azért fiatalabb, ugye ez a Lucky Luke már egy 24 éves Pej Herélt. Lucky Luke egyébként a legjobbak között futott az ügetőn, szóval Kalovics Panna és Lucky Luke 4-essel. Szürke-narancs színű dresszben. Lucky Luke meglehetősen öreg, tehát még póniban is a 24 éves. Ott leálltak legelni néhányan. Tavaly egyébként, aki nyerte ezt a versenyt, az Bezzeg Dani volt, de akkor nem Török Szonya lovagolt, ezúttal pedig ő a nyerekben. Ugye ő a tarka. Így van, ő a tarkaló, mármint Bezzeg Dani. Török Szonya 9 éves, Bezzeg Dani 7 éves, Tarka Herélt. Aztán jön azt a kisfiút nézzék mögötte, Habsburg Károly Konstantin 7 éves csupán, és Tóni Pónival jön a 12 éves szürke Herélt el. Tóni Póni, Habsburg Károly Konstantin alatt. Hát ugye elmondhatjuk, hogy a Habsburg család meglehetősen kedveli a lovas sportokat, az egész család lovon. Aztán 7-essel majd Gerzson Hősei Luca, ő is egy fiatal versenyző, ő is 7 éves, mármint Hősei Luca, Gerzson egy 10 éves Pej Herélt, világos kék és fehér. Igen, őt látjuk ott most. Ő az, igen, tehát Gerzson 7-essel. Aztán Cowboy, őt is láthattuk, ha jól emlik már itt a Kincsen Parkban. Ezúttal Hősei Mátyás lovagolja. Hősei Mátyás még nem volt, viszont Cowboy másodszor van itt a Kincsen Parkban. Ehhez Zsiványról beszéltünk, hogy a Gyolai Nikolett itt készül Zsivánnyal a Kincsen Parkban nap mint nap, úgyhogy ők aztán tényleg ismerik a pályát. Ugye elveg 14:40-kor lesz start. Így van, másodperceken belül egyébként. A Magyar Póni Klub Szövetség versenyzői mindannyian kivéve Gyolai Nikolettet. Na hát, én azt gondolom, ez a kislány is kedvet kap a lovagláshoz, hogyha látja, hogy milyen ügyesen lovagolnak itt a versenyzők. Ott vannak már egyébként a start közvetlen közelében. Lovasok.hu pónigalop verseny kezdődhet másodperceken belül. Hölgyeim és uraim, kedves nézőink, másodperceken belül elindulnak a pónik. Szabó Nikolett, Habsburg Zsófia, Habsburg Ildikó, Kalovics Panna, Török Szonya, Habsburg Károly Konstantin, Hősei Luca, Hősei Mátyás és Gyolai Nikolett. Ők 9-en vannak a 400 méteres futam startjánál, többen nagyon rutinosak ebben a mezőnyben. Másodpercek múlva elindulhat a verseny, egy 400 méteres futamról van szó. Úgy látom, hogy
Most lesz start, elindultak a pónik, nagyon jól ugrott el szinte mindenki, bár ott azért a háttérben Ősei Mátyásnak és Kábolynak vannak gondjai. Nagyon jól jött el a favorit Szarkaláb vezet mellett, ott Csillát látom remek pozícióban, illetve Milady az, aki nagyon-nagyon szaporázát, ők lehetnek majd ott az első háromban, és némi meglepetése Csilla egyessel, nagyon erős Szarkaláb támadja majd az utolsó százon, Csilla és Szarkaláb, Szabó Nikolett és Habsburg Zsófia az első két helyen, Milady pedig Habsburg Ildikóval bejön majd harmadiknak, a versenyt egyessel Csilla nyeri, Szabó Nikolettel, második lesz majd Szarkaláb és Habsburg Zsófia, harmadik helyre bejön Milady és Habsburg Ildikó. És akkor jönnek természetesen itt a többiek is, és azt gondolom minden lovasnak nagy tapsot, ők a jövő, ők a póni lovasok. Lovasok.hu póni galopverseny. Győz egyesre az egyik esélyes Csilla Szabó Nikolettel. Az indítás az remekül sikerült mindenkinek, aztán egy picit szétesett a mezőny. De hát azt gondolom azért ezekben a versenyeken leginkább az a lényeg, hogy itt lehetnek ezek a fiatalok, és megmutathatják magukat. Ez mindennél fontosabb. Így van, és ha valamikor, akkor itt nagy kedvet kaphatnak a versenyzéshez. Habsburg Eilikát láthattuk közelről, két versenyző, és ahogy elindította a startnál, ugye Eilika maga is kitűnő lovas. És Csilla, Szarkaláb, My Lady, a nem hivatalos Hát hiába nyert Szarkaláb folyamatosan az arénában. Úgy látszik, itt az egyenes pálya nem kedvezett számára, inkább körpályás. Igen. Jó. Nagyon biztosan. Szabó Nikolett, 15 éves kis hölgy Szabó Nikolett. Tavaly még ő volt a sereghajtó. Csilla pedig egy 14 éves sárga kanca. Előzni Konstantin, aki még mindig csak 7 éves. Habsburg Zsófia és Habsburg Ildikó, a második és harmadik jön, tehát Szarkalábbal és Miladyvel. A díjátadásra. Remélem hall mindenki, ügetésben nyertek gyerekek, mert jönnek a tiszteletdíjak. Természetesen tiszteletdíjat kap majd mindenki, hiszen az előbb említettem, ez volt itt a lényeg, hogy itt voltak, együtt voltak, futottak egy jót. Így van, következő versenyünk az már Gyepen lesz, hiszen túl vagyunk két homokpályás futamon, összesen egy homokpályás verseny van még a mai napon, az összes többit Gyepre írta ki a versenytitkár. Hát jönnek a sprinterek majd a díjátadás után, természetesen belepillantunk a díjátadásra, de közben nézhetjük azt is, hogy mi a helyzet a jártatóban, hiszen a Befak Flandorfer Tamás emlékverseny résztvevői vannak ott, ez egy első kategóriás 1200 méteres futam. Makán városbíró, Jezsuita, Vanity Queen, Dancing Hussy, Amfetamin és Bargain Lady, összesen 7 lovas startnál, és hát nagy kérdés, hogy meg lesz a 6. győzelem a nagy városbírónak, egy legendának, aki 10 éves már, és mindent megnyert, amit Magyarországon sprintfutamban meg lehet nyerni. Kovács Sándor, Idomit Tottyás, Stanislav Georgiev lovagolja. És érdekes, hogy az idei esztendőben is győzelemmel mutatkozott, de aztán 900-on kikapott. Előtte azonban nagyon nagy lesz majd a különbség, szóval Makán favorit, az biztos. Közben megérkezett a díjátadáshoz a nyerő, Szabó Nikolett és Csilla, a 14 éves sárga kanc, és hát nem véletlen, hogy anna, amikor itt járt a Kincsemarban, Csilla győzött, nagyon-nagyon magabiztos volt ezúttal is Csilla. Mögött ott van Szarkaláb, Habsburg Zsófiával, és ugye Milady lesz, vagy My Lady, kinek hogy tetszik, Habsburg Ildikóval, a bronzérmes. Hölgyeim és uraim, kedves nézőink, ebben a versenyben, utána pedig győztese Szabó Nikolett, jönnek a többiek. Éves, Csillával lova, 14 éves, és egy gyönyörű szép sárga kanca. A tiszteletdíjat Csapkovics Tamás galopverseny. Csapkovics Tamás galopversenytitkár adja át a tiszteletdíjat a nyerőnek. Méghozzá Szabó Nikolettnek, ugye egyesével mindenki fog majd kapni a verseny díjat és érmet is. Hús sapkát kapsz, illetve egy gyönyörű szép érmet. Gratulálok! Egy érem és egy sapka Csapkovics Tamástól a nyerőnek. Érem a második helyezettet, Szabó Nikolett után Habsburg Zsófia lett a második ebben a versenyszámban. Szarkalábot lovagolta. A végén közelített ugye a nyerőhöz, de igazán nem volt rá veszélyes. Egyelőre ma még nem kellett a célfotó segítségét kérnünk. Igen, hát itt a sprint versenyben azért erre elég nagy az esély, hogy... És az aranyérem, a Magyar Póni Klub Szövetség jó voltából szerveződött egyébként ez a verseny. Habsburg Ildikó. Nézzük akkor a harmadik helyezetet, Habsburg Ildikó és Milady, és utána menjünk vissza a jártatóba, ismerkedjünk tovább a sprintfutam résztvevőivel. Messze ő a legfiatalabb, gratulálunk Ildikó, csak így tovább. Ő volt tehát a